Urbej. Márk nem kapja a labdát. Davics. A blokkról megy ki. Budain változtatott irányt a labda. Két csapat elmúlt 20 meccséből egyébként 18-at a PIK nyert, 2 viszont döntetlenre végződött. Az egyik 1998-ban, a másik pedig 99-ben, mind a két meccs Pécsen volt. Tehát volt egy hosszú szünet, amikor majd 6 éven keresztül nem voltak benne az NB1-ben. A pécsiek, két remek blokk, lehet indulni, Budai, Pribanic. Így is betalál, hogy ketten lógtak a nyakán, és kiharcol egy 2 perces kiállítást. Milovics Mátét küldik ki a játékvezetők. Emberelőnyben állt a PIK. Még egy kiállítás volt szegedi oldalon még Ancsinnak. Tóth. Az ismétlés már nem sikerült Papnak. Tóth Mihály nagyon jól állt be. Lárom, szép volt a csel. És ott a gól. 3 gólos. Hajdú Tamás, Szepesi, Hajdú Gábor, Urbej. Próbálják keresni a rést a szegedi falon, de ez egyre nehezebben megy. Szepesi. Hajdú Tamás. Kétségbe esetten próbálta meg megmászni Pribanicot, nem járt sikerrel. Közép. 14-14 tehát az állás. Mivel még 6,5 perc van, akár 4-5 szegedi gólt is láthat még a publikum ebben a játékrészben. Kettő perces kiállítást kap Antonio Pribanic, de hogy miért az rejtély? Ha nem számomra, hanem azok számára, akik látták az esetet. Hiszen nem végezte el időben a Pécs. Pribanic elindult, és az ölébe hullott a labda. Hát túl sokat nem kellett tennie azért, hogy megszerezze. A játékvezetők mégis úgy ítélték meg, hogy ez szabálytalan volt. És mégsem Pribanicot állítják ki, hanem Ancsint, mert hogy Pribanic visszajött. Lehet, hogy Ancsin azért kapta, mert lökhetett még a szabálytalanság előtt. Két játékvezető, egyébként Nagykai Norbert és Szalai Zoltán. Itt van a kézpasszívat jeleznek. Sebestyén Csaba 24-essel az új fiú bent. És most már elveszik. Ideje volt. Schulz. Rodanovic. Egyenlő létszámban 18-14. 8 másodpercig a két csapat. Most egészülnek ki a pécsiek. És mostantól kezdve emberelőnyben játszanak még bő 1 percig. Hatossal Szomor Olivér érkezik majd. Szepesi helyére most kapja a labdát, és Tóth véd.
Felder próbálta volna megjátszani. Budai lökött. 32 másodperc még a kiállításból. Sebestyén. Átlövi a budai Pribanic falat. És a gólja. 18-15. Prodanovic. Schulz. Kekezovic. Sokat hallottuk még a nevét. Balog. Szépen megcsinálta a cselt, hogy meg tudja utána találni a labdába Prodanovicot, aki azonban kihagyta a helyzetet. Balog érkezésével egyébként még erősebb lehet a Piknek a jobb átlövő sora. Egyrészt van két olyan játékos, aki azért kiválóan ért a gólszerzéshez, másrészt mégiscsak versenyhelyzet lesz azon a poszton, hiszen tavaly Ancsin egyedül volt. Pribanic, Nikolic véd. Balog egyébként a Gyöngyös csapatától érkezett, azonban korábban egy évet a korábbi BL győztes Magdeburgnál töltött. Pribanic indít, Ancsin nem vette észre Prodanovicot, jó volt Kekezovicnak, aki egy prima góllal mutat. Egyébként orosházi születésű Balog. Onnan igazolt a Plerbe, ott lett belőle NB1-es játékos. Nem került a Magdeburghoz, majd tavaly a Gyöngyösbe játszott. Itt pedig Budai Dániel, aki most összeszedi a kipattanót. Meg kell ismételni. Jogos, hiszen hatoson belül állt Budai. És most vajon mi történt? Megint meg kell ismételni. 24 perc, 23 másodperc telik el az első fél. Azt mutatja most Budai Dániel egyébként a játékvezetőnek, hogy odaadta Tatainak, Tóthnak a labdát, és ő elvégezte. A sporttársak is idényelei formában vannak, Skalicki mester sem érti. Viszont most időt kért a Pik, ez biztos, 2 perc, 33 másodperc van hátra. Még az első félidőből, és 19-15-ös hazai előny. A Pik jövő héten hétfőn és hazai környezetben játszik majd a Gyöngyös ellen 18 órakor. Eredetileg szombaton rendezték volna a találkozót, azonban az Újszegedi Sportcsarnokban a férfi röplabda Európa-bajnoki selejtezőket rendeznek majd, és a magyar válogatott csütörtökön, pénteken és szombaton is lefoglalta a sportcsarnokot, a Pik pedig azért 2 nappal elcsúsztatta a mérkőzését. Jövő hétfőn 18 órakor tehát az Újszegedi Sportcsarnokban a Gyöngyös elleni találkozó. Ezt követi majd az első idegenbeli meccs 9 nap múlva a Kecskemét otthonában. Mert addig azért még sok idő van. Prodanovic, Balog, Budai, Schulz, Pribanic és Kekezovic most a pályán. Schulz, szépen készítették elő neki. 20-16. Schulz is 3 gólos. Akár csak Lárom és Ancsin. És 5 gólos most már az előny. Hagyú Gábor. Sebestyén. Schulz tüntette el. Gurbej. Sebestyén. Budait akarta be. Pribanic a labda. 3-2-be lehet menni. Prodanovic rossz kéz oldalon. Ez sem probléma. 21-15. Kezd egyre nagyobb lenni ez a különbség. Prodanovic 6. találatát jegyezte. Nagyon csalódott volt egyébként az olimpia miatt Rajko Prodanovic. Bizonyítani akarta a szerb csapat, hogy a januári EB ezüst nem a véletlen műve volt.
sikerült nekik. Belemenés, jó ítélet. Budai. Megkezdődik az utolsó perc az első félidőben. Pribanic, Schulz. Szép játék a szélre, csak az utolsó passzba csúszott egy kis hiba. Egészen Ancsinig tökéletesen ment a figura. Koleszár György küldte be Hajdú Tamást, talán az utolsó pécsi támadás ebben a félidőben, mert hogy 40 másodperc van hátra. Kurbej, Hajdú, Szomar. Furán pattant a labda, lehet, hogy a blokkon is irányt változtatott. Szomar első gólja, 20 másodperc van még hátra. Ez bőven elég még egy támadásra. Balogh tette le. Parádés ejtés. 22-16. Már Balogh is lőhetett volna, hiszen nem volt előtte védő. Mégis a paszt választotta, bejött. 22-16, időn túli szabaddobással zárul majd az idény első bajnoki mérkőzésének első félideje. Hajdú Gábor áll oda. Nem lennék meglepve, hogyha elhajolva próbálná meg ellőni a labdát. Ez is történt, de Budai megállította a labdát. Véget ért át az első félidő. Pixeget-Pécs a szünetben 22-16. 6 gólos hazai for egy rövid szünet, utána pedig folytatjuk a második játékrésszel. Köszöntöm a Szegedi Városi Televízió nézőit. Egy gólzáporos első félidő után következik a folytatás a Pixeget-Pécs férfi kézilabda bajnoki mérkőzésen. 22-16-ra vezet Skalicki László együttese. A vendég Pécs ellen itt az új szegedi sportcsarnokban. Eddig Rajko Prodanovic a legeredményesebb, a mezőnyben 7 gólt szerzett. A PIK szerb válogatott jobb szélsője, a túloldalon pedig a 4 gólos Kurbej László eddig a leggólerősebb. A vendégek kezdték a második játékrészt, kapust cseréltek egyébként, és Bősz Dániel van most már Nikolics helyén a Ketrec előtt. Mezőnyben azonban a ember folytatja, aki abba hagyta, a két Hajdú, Kurbej, Grünfeldre beálló. Védéssel indul. A félidő azonban megint nincs meg a kipattanó. Láb közötti bejátszást próbált meg Hajdú Tamás. Megint Hajdú Tamás. Gábor, mert valami józsef Kurbej, Rózmiáj. Ismét nincs meg a kipattanó. Rózmiáj és Nagy Norbert. És elkezdődik Csorokiknél. Két szélen. Passzolva éreztek a játékvezetők, és most el is veszik a labdát. Hajdú Gábor. Hajdú 2 gólos. Hajdú, Balogh 2 gólos. 23-16, 7 találat a két együttes között. Hajdú Gábor megint Budai lábai között próbálta meg lejátszani a labdát Grünfeldernek. 2-ből semmi a mérlege. Csak hogy egyszer szándékos lábért elmondani 2 percet. Budai ezúttal remekül piszkál bele a bejátszásba. Aztán egy nagy passz Zubai. Itt is volt egy jó benyúlás Hajdú Gábortól.
megtette. Fiatal, 24-16. És mondhattam volna, hogy olyan megszakott Zubai is gól volt. Harmadik találata. Gábor, Zubej, Tamás, Zubai Blazovics, blokkon nem ment át a labda, Nagy, Kekezovics, hibázta túl, 25-16. 3 szegedi góllal indul a második félidő. Közben a Pécs 23-assal, Milovics Máté, 24-esen pedig Sebestyén ment a pályán. Nem volt az jövőre a vendégcsapat eddig. Most 10-re nőtt a különbség. Továbbra is ennyire hatékony lesz a védekezés. Keresik a távolságot a pécsiek. Is jól dolgozott a fal. Micsoda játék volt! Villámgyors akció! Időnként a Pécsi együttes Kuleszerű, hogy megmondta, hogy a csapata nincs itt. A 16, tehát 10 gólos a for. Zubai Szabolcs egyébként az egyik legtöbbet foglalkoztatott játékos volt a magyar csapatból az olimpián. Varsányi Gergő mögött ő töltötte a legtöbb időt a pályán, nagyon sokat küzdött, és miután hazérkeztek az olimpiáról, azt mondta, hogy igaz, hogy otthon volt néhány napot, de hát ez semmire nem volt elegendő. Az olimpia sok mindenért kárpótlás, ez is belefér. Zubai is nagyot küzdött Londonban, és valóban lehetett látni, hogy érett nemzetközi szintű beállóssá fejlődött a Bigben az elmúlt 3 évben. Csalódott pécsi arcok. Amíg az első félidőben partiban voltak, addig nyilván nagyobb volt a lelkesedés. Úgy kezdeni ütköznek két csapat közötti osztálykülönbség. Milovics, Sebestyén. Megint nem találják a helyet, és megint egy jó labdaszerzés. Zubai 5. gólját szerezheti. Könnyen becsapja. 5. találaton 27-16. Az 5. szegedi gól ebben a játékrészben, 27-16. Kvej. Ezután is bele tudott piszkálni Budai. Lazavics. Szerzés Budai. Már Tatai védett, de a gól akkor sem ért volna. Schulz. És megjött a végközép hangja is. Nem mint hogyha az első félidőben csendben lettek volna. De hát azért ez sokkal jobban tetszik neki. Főleg, hogy ebben a félidőben annál a kapnál a lőtt vannak mindenkor. Budai, Schulz. Nagy. Balog. Most nem értették meg egymást Kekezovics-sal. Utáni volt. Elrontotta. Ott végezte el a szabaddobást. Balog. Budai. Előtte a folyosó.
86. Korbej. És itt az első Pécsi gól a második játékrészben. 6 perc 50 másodpercet kellett válni. 28-17. Robert. Visszatánadni. Nincs helyére. Lett volna a figura, hiszen ott maradt üresen Nagy Norbert.